Csináljunk egy zöldségkrémes tésztát pirított kesudióval és parmezánnal. 2 szép nagy paprikát feldaraboltam, és a tepsibe dobtam. Jött még mellé egy adag vöröshagyma, egy leskalpolt fokhagyma, és persze a finom, illatos koktélparadicsom. Egy kis só, bors, olaj, letakartam, és ment is a sütőbe. Száraz serpenyőben pirítottam 2 marék kesudiót, a puha fokhagymát pedig kinyomtam a héjából. Egy kis oregánó, friss bazsalikom, és rámentem a Szolak 1200 wattos botmixerével. A fröccsenés gátlójának köszönhetően pedig egyszerűen a tepsibe össze tudtam turmixolni. A homogén szószra jött a kifőtt tészta, egy kanál sajtkrém, egy kis parmezán, és jól összeforgattam. A kesudió másik felét egy adag petrezselyemmel darabosra aprítottam. A rozsdamentes acélpengékkel elég volt neki pár gombnyomás turbofokozaton. A kesudió morzsa, parmezán, és el is készült a fullos, krémes tésztánk. A Szolak háztartási és szépségápolási készülékeit megtaláljátok a Tesco és az Interspar polcain.